Sziasztok, a nevem Karolina, üdvözöllek a csatornámon. Ma Elena Zsubvány esetéről fogok nektek beszélni. 2001-ben vagyunk, december 1-én. 27 éves Helena édesapja megállás nélkül hívja. Úgy egyeztek meg, hogy aznap nála ebédel, de lánya nem jelent meg. A férfi felhívja volt feleségét, hát ha ő tud valamit. Körülbelül 25 éve váltak el, de jóban voltak, és tartották a kapcsolatot Helena miatt. Megtudja, hogy nem csak anyja nem hallott felőle, hanem munkahelyén sem jelent meg aznap. A szülők december 3-áig, hétfőig várnak, és mikor nem kapnak életjelet, elmennek a rendőrségre bejelenteni lányuk eltűnését. Mikor megérkeznek a rendőrkapitányságra és személyleírást adnának, az egyik rendőr hamar megállítja őket. Sajnos nincs szükség személyleírásra. Helenát előző nap, december 2-án holtan találták egy tömblakás udvarán. Meztelenül találták meg, és testén égési nyomok voltak. Mégis ki tette ezt a lányunkkal, mondják a rendőröknek. Ki tette? Válaszolja a rendőr. Öngyilkosság volt. A mai videó forrásait megtalálhatjátok a leírásban, mind kizárólag katalánul van. Az eset eléggé híres Katalóniában, így sok dokumentumfilm, dokumentumsorozat, podcast epizód készült az egészről. A legfontosabb forrás a család által vezetett weboldal és a meg annyi interjú, amit Joan Zsubán, Helena testvére adott az évek során. Mielőtt folytatnám, viszont szponzorált szegment következik. Mint tudjátok, az egész csatornám arra építettem, hogy minden esetet a lehető legrészletesebben mutatok be. Szinte minden létező forrást felkutatok, és megpróbálok elolvasni. Nyilván sokat válogatok a források között, mert az internet tele van téves információkkal. Ezeket elmondva nem meglepő, hogy a munkám nagy része abból áll, hogy naponta több tucat weboldalt böngészek. Az eltűnések és a gyilkosságok, melyeket bemutatok, más-más országokban történnek, és ezért szükséges az, hogy korlátok nélkül legyen hozzáférésem a különböző országok internetes forrásaihoz. A mai videó szponzora nélkül nem lenne lehetséges számomra a külföldi esetek részletes bemutatása. A Surfshark VPN már egy jó ideje a legmegbízhatóbb termék, ami nem csak megkönnyíti, hanem biztonságosá is teszi a kutatómunkámat. A Surfshark egy olyan VPN, ami biztosítja az online biztonságot azáltal, hogy az IP címedet kicseréli egy másik IP címmel a világ bármely tájáról. Pár kattintással át tudod állítani a virtuális tartózkodási helyedet, ezzel olyan weboldalakhoz, cikkekhez és videókhoz is hozzáférhetsz, amelyek a te országodban nem elérhetőek. Nagyon sokan true crime dokumentumfilm van például Netflixen, ami nem elérhető Magyarországon, a Surfsharknak köszönhetően ez nem probléma. A Surfshark VPN tartalmaz egy biztonsági addont, melyet Surfshark One-nak hívnak. A Surfshark antivírus segít vírusmentesen tartani az eszközeidet. A Surfshark Search segít biztonságban tartani a böngészéseidet, hogy ne tudják nyomon követni a korábbi kereséseidet. Ennek eredményeképp könnyen el tudod kerülni például a személyre szabott reklámokat. A mai videó szponzora a kedvenc termékem, nagyon hálás vagyok, hogy szeretnek velem együtt dolgozni. YouTube nem fizet sokat, mikor akkora a csatornád, mint az enyém, és a hasonló szponzorok miatt van az, hogy nem kell elsietnem a videókat, ezért részletesen be tudom mutatni, és tudok időt szállni arra, hogy minden forrást megnézzek. Mindenképp próbáljátok ki a Surfsharkot, az én promókódommal akár 4 ingyenes hónapot is kaphattok, csak be kell írjátok a Karolina magyarult, mikor megvásárolni készülitek a terméket, vagy pedig a leírásban található linkre kattintva automatikusan hozzáadja a promókódomat. Ha van ismerősötök, akinek most jár le a VPN-je, akkor adjátok meg nyugodtan a kódot vagy a linket, biztos örülni fognak az ingyenes hónapoknak. Ismét köszönöm nekik, és köszönöm nektek, hogy megértitek, miért fontosak a szponzorok. Ez volt a szponzorált szegment vége. Helena 1974. február 27-én született. Szüleivel és fiútestvérével Joannal nőtt fel Mataróban, Katalóniában. Matarói óvodába járt, majd 84-ben a Germanes Bertomeu állami iskolába folytatta tanulmányait. A középiskolát a l'Institut Damia Campaignben végezte, és ekkor szeretett bele az olvasásba. Montserrat Roig volt a kedvenc írója, és az volt álma, hogy olyan sikeres legyen, mint ő. 1992-ben egyetemre ment, média és újságírói szakot választott, egyetem közben megtanult franciául, majd egyetem után el is kezdett dolgozni, 96-ban diplomázott. A következő 3 évben a Cooperativa Roba Favesnél dolgozott és könyveket adott el, majd a Noticia de Libres folyóirat szerkesztésébe is besegített. 1999-ben otthagyta munkahelyét és könyvtártudományi szakkörre jelentkezett, majd 2000-ben felvették a Szentmenát városi Frederic Alfonso y Orfilia könyvtárba, persze közben folytatta tanulmányait. 2000 decemberében Sabadellbe költözik, és itt egy lakást bérel a Francesc Layret utca 2-4 szám alatt. Most 2001-ben vagyunk, Helena 27 éves, és élete ekkor igazán felgyorsult. Különböző projekteken vett részt más könyvtárosokkal, minden hónapban részt vett a Roba Faves gyermekirodalom felolvasásain, megtartotta az állását a Noticia de Libres napilapnál, és
elkezdett az Unión Excursionista de Sabadell, ilyen természetjáró kiránduló szervezetben tevékenykedni. Beszéljünk egy kicsit az Unión Excursionista de Sabadellről, röviden US. Tudom, hogy magyarul nem így mondanád ki a rövidítést, de így használom, mert szeretnék hitelesebb maradni a forrásokhoz. Szóval ez a szervezet mai napig működik, és 1970-ben alapították, mikor 3 másik régebbi szervezetet egybeolvasztottak. Weboldaluk szerint a céljuk az, hogy ösztönözzék a túrázást és minden olyan sportágat, amit a hegyekben lehet végezni. Azért is fontos a szervezet számára, hogy népszerűsítsék Katalónia kultúráját. Ők hegymászó túrákat, konferenciákat, beszélgetéseket és ismeretterjesztő kirándulásokat, továbbképzéseket szerveznek. A csoport versenyekre is jár együtt, és más szervezetekkel együttműködnek, ilyen kulturális eszmecsere miatt. Mikor Helena csatlakozik ehhez a szervezethez, elég nehéz feladat állt előtte, ugyanis meg kellett találja a helyét ebben az akkoriban szoros csoportban. A csoport több tagjáról is fogok ma beszélni, most csak felsorolom a neveket, később részletesen beszélek majd róluk. Santiago La Iglesias Montserrat Carrete az egyetlen 2 személy, akinek a teljes nevét elmondom nektek, a többiek pedig Jaume S., Xavier G. és Anna E. Egy-egy ponton eme csapat minden tagja gyanúsított lesz, és az utolsó 3 családnevét azért nem mondom el, mert bár gyanúsítottak úgy, ahogy nagyon kevés bizonyíték van ellenük, míg Santiago La Iglesias Montserrat Carrete nevét mindenhol megtalálhatjátok a forrásokban, szóval kicsit magabiztosabb vagyok ezt használni. A többit nem szeretném, de akit érdekel a forrásokban, ha utána néztek, meg lehet találni a családnevüket is. 2001-ben, szeptember 1-ig 4 fontosabb US kiránduláson, amin Helena is részt vesz majd, márciusban Galifát településhez mennek kirándulni, áprilisban Majorkába, és júniusban a La Mola és Costa Brava területhez. Ha jól tudom, voltak még kirándulások, melyeken Helena részt vett, de sehol nincs egy pontos lista, ezek a fontosabbak. Itt meg kell jegyezni, amikor egy bűnügyi esetben hasonlóan szoros csoportban történik valami, mindig elkezdenek olyan pletykák terjengeni, hogy a csoport diszfunkcionális volt, hogy furcsa szexuális kapcsolat volt a tagok között, és gyakran az is felmerül, hogy sátánisták lettek volna. És igen, a csoportok nagyon hamar diszfunkcionálissá tudnak válni. Én nem vagyok semmi hasonló tagja, de emlékszem a középiskolás éveimre, minden suliban van egy osztály, ahol az osztálytársak veszekednek, egymással járnak, drámák vannak, az is egy csoportnak számít, ez is az US is egy hasonló szervezet volt. Nincs rá bizonyíték, hogy az US tagok sátánisták lettek volna, vagy hogy furcsa szekta lett volna. Ennek ellenére egyes források szívesen spekulálnak az egészről. Egyetlen egy konkrét dolgot sem olvastam fórumokon, meg sehol, hogy bármilyenről lenne szó. Az biztos, hogy a csoport tagjai közül sokan párkapcsolatban voltak egymással, és ha szakítottak, akkor egy másik csoporttaggal jöttek össze. Voltak megcsalások, veszekedések és a többi is. Ez ilyen szempontból tényleg furcsa volt az egész. Nem akarom teljesen kizárni ezt a lehetőséget, de ha ezek a személyek közül bárki is volt az, aki Helena halálát okozta, akkor is lehet annyiról szó, hogy féltékenység vagy akár bosszú miatt tették. Soha nem értettem, miért gondol mindenki egyből sátánizmusra, meg ilyenekre, mikor a mindennapi életben a legkisebb semmiségért is ölik egymást az emberek. Mielőtt még megtudnánk, hogy mi történt pontosan Helena gyilkosságának, öngyilkosságának napján, beszéljünk néhány furcsább dologról, ami a megelőző hónapokban történt. Helena 2 fenyegető levelet kap ebben az évben. Az első szeptember 17-én érkezik, ami egy hétfői nap volt. Ezt a lakásának bejáratához tették, és a levél mellett volt egy péksütemény és egy horchata. Ezek voltak a kedvencei. Amúgy az horchata egy több országban népszerű ital. Mindenhol, ahol fogyasszák, kicsit másképp készítik el. Spanyolországban például tigrismogyoróból, máshol pedig rizsből is készítik. Spanyolországban a tigrismogyoron kívül tartalmaz fahéjat, citromhéjat és vizet, ezeket felturmixolják, leszűrik, majd hidegen fogyasszák. Ha valaki tudja, hogy Katalóniában pontosan hogyan fogyasszák, írjátok meg a hozzászólásokban, nem tudom, ha van különbség azt, amit Spanyolország más területein, és amit Katalóniában fogyasztanak. A képernyőn láthatjátok az első levelet, és ez így szól. Helena, meglepetés, épp erre jártunk, és arra gondoltunk, lássuk, mit mond majd Helena. Mi kérdőjel vagyunk. Felhívunk majd. Mindet meg kell enni. A mi kérdőjel vagyunk, kicsit összezavaró lehet, ez arról utal, hogy mi valakik vagyunk, csak ugye a levélszerzői nem akarták megmondani, ők kik pontosan, és akkor kérdőjelet tettek. A második levél október 9-én érkezik, ez egy keddi nap volt.
Vele egy második ajándék is érkezik, egy granini gyümölcslé. A levelet a képernyőn láthatjátok, és így szól. Helena, reméljük ezt ugyanolyan humorosnak tartod majd, mint mi. A harmadik keretén belül felfedjük majd a rejtét. Biztos jót fogsz nevetni rajta. Nagyon szeretnénk még egyszer találkozni az egyik US túrán. Majd beszélünk erről. Most megnézzük, hogy találunk-e jó és olcsó helyet Szabadelben, ahol javítani tudunk majd az angol tudásunkon. Ott ne rontsd el a mókát, vagy ez az utolsó rész azt is jelentheti, hogy ne állíts be minket rossznak. A harmadikra meghívsz majd te minket. Nincs készségünk. Puszi! Ezt a részt, amit a képernyőn láthattok, nem tudtam pontosan átfordítani. Ha ismertek valakit, aki beszél katalánul, és légy szíves, ne Google fordítózátok, mert minden hasonlót kipróbáltam. Ha valakit, aki anyanyelvi szinten beszél katalánul, ismertek, küldjétek el neki ezt a mondatot, amit láttok most. Mit jelent, mi az átfordítása pont? Nem tudom pontosan. Segítséget kérek ezzel kapcsolatban tőletek. Mondanám, hogy elemezzük a két levelet, de ez elég nehéz. A következő, amit el fogok mondani, a saját spekulációm. Kriminológiát végeztem, de nyilván nincs íráselemző végzettségem. A gondolataim onnan származnak, hogy kb. 10 éves korom óta érdekelnek a bűnügyi esetek, és több tucat fenyegető és váltságdíjlevelet, és azok elemzéseit olvastam már. Ismétlem a következő saját spekuláció és elmélet. Beszélhetünk többet róla a hozzászólásokban, ha más a véleményetek vagy hasonló. A levél nyilván azért van írva, hogy kézírásra gondolok, hogy megtévessze az olvasót. Egyrészről nem akarták, hogy felismerje Helena a kézírást, ami arra utal, hogy ismerte azt, aki írta. Mondhatnád most, hogy te nem ismernéd fel az ismerőseid kézírását, de ez a mai online világban van. Ez 2001-ben volt, és bíz bennem akkoriban az emberek felismerték egymás kézírását. Szerintem azért van több kézírással írva, hogy Helena biztosan tudja, hogy több személy hozta ezt a levelet létre. Nyilván erre az is utal, hogy többes számban írták, nem egyes számban, miként írták, nem pedig én. De valamiért szerintem ezt alá akarták húzni, hogy Helena biztosan tudja, hogy miért, nem tudom. Az első levelet egyetlen személy írta, a másodikat 2. A második levél második részét ugyanaz a személy írta, mint az első levelet, véleményem szerint. Jobbkezes személy írta a domináns kezével. Helytelenül van írva az egész, és furcsa kérdőjelek, pontok meg zárójelek vannak. Szerintem, aki írta, az folyékonyan beszél katalánul és iskolázott, aki mindennapi életben mindenképp helyesen ír. Szerintem a pontok és a zárójelek megtévesztésképp vannak, de a macskakörmök jelenléte nem véletlen. A meglepetés és mindent meg kell lenni, azért van véleményem szerint macskakörömben, mivel Helenát idézheti gúnyosan, valamikor valakinek ezt mondhatta, vagy ez egy szokás, ahogy mondja, meglepetés, meg stb. Elég érdekesnek tartottam, hogy csak ez van macskakörömben. Mindkettő elég rövid, ami férfira utalna, de nyelvezete is az elég sok félrebeszélés miatt szerintem egy nő diktálta, még ha férfi kézírásával van írva, mindenképp egy nő fogalmazta meg őket. Ez volt az én véleményem. Ha valamit még észrevesztek a megfogalmazásban, a levelekben, stb., nyugodtan írjátok le a hozzászólásokban. A második levél október 9-én érkezik, és október 10-ére térünk, ez egy szerdai nap volt. Helena elviszi munkába a levéllel kapott gyümölcslét, és iszik belőle. A könyvtárban van, ott ahol dolgozik, mikor issza, és épp egy szöveget szerkeszt egyik ismerősével, Salvadorral. Megjegyzi, hogy nem érzi jól magát, de nem mer hazamenni, mert nem mer vezetni olyan állapotban. Salvador felajánlja, hogy hazaviszi, de ez nem volt megfelelő, ugyanis akkor ott kéne hagyja az autóját a könyvtárnál, és másnap nem tudna bevezetni. Megegyeznek végül, hogy aznap este Salvador családjának házában alszik majd, miközben ide vezettek, Helena többször elaludt, és mikor megérkeztek és bevitték a házba, akkor egyből el is aludtak a napén. Próbáltak neki teát adni, de olyan gyenge volt, hogy többször magára öntötte. Nem volt láza a lánynak, rendesen lélegzett, és végátaludta az éjszakát. Október 11-e csütörtök, mikor Helena felkel aznap, rájön, hogy nem emlékszik az előző nap nagy részére. Nem emlékszik, hogy Salvador házához vezettek volna, és a szöveg szerkesztése sem, amit csinált. Először azt mondja, hogy biztos nem ő javította, vagy szerkesztette ezt a szöveget, mert nagyon helytelen volt, de a kézírása alapján az ő volt az, és Salvador is látta, hogy ő tette, szóval ez biztos. Mikor elmeséli, hogy a gyümölcslé után lett rosszul, barátai egyből azt javasolják,
hogy küldje be a maradékot egy laboratóriumhoz, hogy ott vizsgálják meg az üveg tartalmát. Október 12-én pénteken Helena Pradesbe megy kirándulni az US csoporttal. November 7-én érkeznek meg a laboratóriumi vizsgálatok eredménye, és benzodiazepineket találtak az üdítőitalban, ami amúgy egy Granini márkájú barackklé volt. Térjünk át november 29-ére, csütörtökre. Montserrat Carreta 3-szor felhívja Helenát aznap. Az első 2 hívást a lánynak a vezetékes telefonjához kezdeményezi, a második hívás pedig a munkahelyére. 10 óra 55 perckor van az első hívás, ez 7 másodpercet tart, nem tudjuk, hogy megszakadt-e a vonal, beszéltek-e, vagy mi volt. 14 óra 24 perckor van a második hívás, ez 7 perc 22 másodpercet tart. Az utolsó hívás 19 óra 5 perckor történik, 3 perc, 38 másodperces a hívás, és ezt már a munkahelyéhez kezdeményezte a könyvtárhoz. Munka után Helena részt vett egy mesemondó foglalkozáson a Saint Oleger polgári központban, ami a Solipadrison utcában volt, Szabadelben, erről majd mutatok később térképet. Ez 22 óra 45 perckor ért véget, és úgy tűnik, Helena, bár autójával érkezett, gyalog megy haza. Minden forrás csak annyit ír, hogy 22 óra 50 perc körül egy 24 másodperces telefonhívás kezdeményez az egyik ismerősével. Sajnos nem tudom itt se, hogy beszélte valakivel, vagy csak hagyta, hogy cseregjen, és ezért tartott ennyi időt. A következő hívás 22 óra 56-kor történik. Nem tudjuk, hogy ugyanazt a szemét hívta el, vagy sem, de itt már biztos beszélnek, hisz 11 percet tart a hívás. Mondjuk azt mondom, hogy nem tudjuk, én nem tudom, a család meg a rendőrség biztos tudja, hogy kihez tette ezt a második hívást. 23 óra 46 perc és 0 óra 18 perc között internetezik. November 30-a péntek 9 óra 55 és 10 óra 18 perc között használja a számítógépét. Meg kell jegyezni, hogy a fogamzásgátló tablettáiból hiányzik a pénteki. 11 óra 3 perckor telefonon beszél az egyik ismerősével, ez hosszabb időt tart, és 11 óra 28 perckor egy telefonhívást kezdeményez ismerőséhez, Salvadorhoz, ugyanahhoz a Salvadorhoz, akiről az előbb beszéltem. Ez 1 másodpercig tart. Szóval biztos nem beszélt senkivel, és tudjuk, hogy a 11 óra 3 perces telefonhívás az, mikor utoljára hallanak felőle, mikor utoljára bárki is hall Helena felől. Hogy mi történt ezután, soha nem tudjuk meg. Ami biztos, hogy 3 órakor munkahelyén kellett volna legyen a könyvtárban, de nem jelenik meg. Mindig jelezte, ha valamiért nem tudott munkába menni, de aznap nem. December 1-e szombat, amiről már beszéltem, hogy édesapjánál kellett volna ebédeljen, de nem ment oda. Közben az US csoport kirándulni megy, immár Artesba. Úgy volt, hogy busszal mennek, de végül, mivel nem jelentkeztek sokan, magánautóval mennek. Később kiderül, hogy azért nem jelentkeztek sokan, mert az egész szinte utolsó pillanatban lett megszervezve. Ezt a kirándulást Santi és Monza szervezték pár nappal korábban. Szóval az utolsó, mikor bárkivel is beszél Helena, az november 30-án pénteken van. December 2-a vasárnap. Éjjel 5 óra és 5 óra 15 perc között valami történik, ami ahhoz vezet, hogy Helena 4 emeletnyit zuhan a Calvet de Strella 48 tetejéről. Ez egy tömbház. Az egyik szomszéd zajt hallott az udvaron, és mikor kinézett az ablakon, látta Helena testét a földön. Rögtön kihívta a mentőket és a rendőrséget. Helena pucér volt, és testén égésnyomok voltak. Halálának oka az esés miatti fejsérülés és más testi sérülések. A ruháit a Calvet de Strella 50-52-es épület tetején találják meg. Ezeken égésnyomok voltak, és alkoholszaguk volt. Később kiderül, valamilyen parfümmel is le lehettek locsolva, valószínűleg égésgyorsítóként szánták ezt. Egyik ruhadarab sem égett el teljesen, bárki is tette, nagyon szánalmas próbálkozás volt az égetésre. Bár testén égésnyomok voltak, azt nem tudjuk, hogy ruháit a testén, vagy külön próbálták égetni. Ha figyeltettek, az előbb azt mondtam, hogy a Calvet de Strellán 48 szám tetejéről zuhant le. Ez igaz. Miközben a rendőrség az 50-52, ami egybe volt, épület tetejét ellenőrizték, észrevették, hogy a 48 tetején, ami közvetlenül mellette volt, más tárgyak is voltak. Égetett és nem elégetett gyufákat, és Helena egy hajsúvicáját is megtalálták itt. Hogy átmenjünk az egyik tetőről a másikra, csak át kellett mászni egy elválasztó, egyes források szerint falon, más források szerint egy ilyen rács elválasztó volt, ez körülbelül mell alá ért egy átlagos magasságú embernek. Az 50-52 épület tetőterének kulcsát a zárban találják meg, a 48 be volt zárva, a kulcs nem volt a zárban. Helena biztos, hogy a 48 számú épület tetejéről esett le, mert teste körül a földön csipeszek voltak. Ahogy teste zuhant, ez leverte a csipeszeket az ott lévő ruhaszállító kötélről.
Másik oldalt nem volt hasonló ruhaszárító kötél. December 3-4, ez hétfő és kedd, Helena szülei elmennek a rendőrségre, bejelenteni lányuk eltűnését, és megtudják, hogy mi történt. A nyomozók elmennek a lakásához, de semmi furcsát nem találnak itt. Az egyetlen, ami furcsa, hogy kabátja és sála a székre volt helyezve, mintha megérkezett volna haza, vagy pedig kikészítette volna, hogy elinduljon otthonról. Találják a fenyegető levelek eredeti példáját és a klinikai vizsgálatok eredményeit is, és kinézet alapján nem tűnt úgy, hogy bárki is lett volna a lakásban Helenán kívül. Beszéljünk egy kicsit a nyomozásról, még mindig 2001-ben vagyunk, decemberben, ekkor történik a boncolás. Ugye először azt mondták, hogy Helena öngyilkos lett. Ez a vélemény boncolás után megváltozik. Az első megalapítás, amit az orvos tesz, hogy Helena fejjel előre esett, kezeit nem tette maga elé, ami furcsa, hisz az öngyilkosok általában ezt teszik, mivel utolsó pillanatban meggondolják magukat. Szervezetében 3 különböző kereskedelmi benzodiazepin keveréket találnak meg: lormetazepán, alprazolam és midazolam. Ezek általában nyugtatókban és altatókban találhatók meg. Az ajánlott adag 13-tól 35-szörösöig terjedő érték volt a testében, ami biztossá teszi, hogy nem saját maga mászott fel a tetőre, és nem is ugorhatott le. Szinte egy kómaszerű állapotban volt, még fel sem tudott volna menni a lépcsőn. Egyes források szerint koffeint és etanol is volt a testében. Fehér folyadékot találnak a hüvely csatornájában, mai napig nem tudjuk, ez micsoda volt, vagy honnan származott. Lábain voltak bemélyedési jelek, és olyan elméletek is születtek, hogy lehet megkötözték. Végül kiderült, hogy zoknia szoros volt, és ez okozta a nyomokat. Mai napig emlegetik ezt a források, de nem volt megkötözve, zoknia okozta. A híváslista, a rendőrség megszerzi a híváslistáját, és kihallgatják az embereket, akikkel kapcsolatba került élete utolsó napjaiba. Senki nem hitte el amúgy, hogy öngyilkosságot követett el. Nagyon boldognak tűnt, bár kicsit feszültnek az utóbbi időben. A nyomozók megtalálják autóját a polgári központ mellett, ahol 29-én a mesemondó foglalkozáson volt. Ez nagyon furcsa, mivel ez a lakásától körülbelül egy 50 perces sétára volt, bár lehet, hogy busszal vagy más tömegközlekedéssel ment, ezt nem írta egyik forrás sem. Viszont a központ, és ahol az autója volt leparkolva, csupán 5 percre volt a Calve de Estrella utcától, ahol megtalálták a testét. Szerintem ez egy olyan részlet, amire többet kéne figyelni, és amelyet a források nagyon gyakran figyelmen kívül hagynak. Szerintem volt ok annak, hogy ott parkolt le. Már láthatjuk azzal kapcsolatban, amikor Salvadorral megitta a baraclevet, hogy nem szeret ott hagyni az autóját valahol, mert félt, hogy nem kerül be munkahelyre, vagy nem tud elmenni. Valamiért itt hagyta. Azt tudjuk, hogy hazament, hisz a később kezdeményezett telefonhívások a vezetékes telefonjáról történnek, azok, amelyekről beszéltem, de valamiért ott hagyta. Lehet találkozni akart később valakivel másnap, vagy nem. Volt ennek szerintem oka. Egy másik dolog, amire kíváncsi lennék, hogy a kocsi kulcsait hol találták meg, ha megtalálták. Több DNS mintát is vettek testéről, megtalált ruhadarabokról és a fenyegető levelekről, de sok eredményünk az évek során nem lesz ezzel kapcsolatban. Az biztos, hogy egy nőtől származó DNS találtak a jobb kezének körmei alatt, de soha nem azonosították ezt be. Következőkben beszélünk egy kicsit a gyanúsítottakról. Isabella, Helena legjobb barátnője, egy listát adott azokról, akik az US-hez tartoztak, és akik valamilyen kapcsolatban voltak vele. Az US csoport lett az első számú gyanúsított, mivel a fenyegető levelekben beszéltek az US-ról, és ez volt az a csoport, akihez Helena nemrégiben csatlakozott, akikkel voltak feszültségek, igen, de beszéljünk is róluk. Szóval Santiago La Iglesia és Montserrat Carreta. Montserrat Carreta lesz a nyomozók első számú gyanúsítottja, mikor rájönnek, hogy nem csak az US tagja, hanem a Calvet de Estrella 48-as tömbház lakosa is. Montserrat vagy Munce, hogy barátai becézik, 34 éves tanítónő volt, egy ideje már párkapcsolatban volt Santiago vagy barátainak Santi La Iglesiával. Egyes források szerint a két személy kapcsolata elég toxikus volt, mások szerint teljesen rendben volt minden, és nagyon boldogak voltak együtt. A test megtalálásának napján nem nyitott ajtót a rendőröknek, nem tudjuk, hogy ott hol volt-e vagy sem, és az ő lakása van legközelebb a tetőtérhez, a 48-as tetőtérhez, szóval ahonnan ledobták. Beszéljünk egy kicsit az alibiéről is. November 30-án pénteken, mikor Helen az utolsó életjelet adta magáról, Munce nem megy be dolgozni, 15 óra és 17 óra között. Napi kétszer dolgozott 9 és 13 óra között, majd volt egy szünet, és 15 óra és 17 óra között. Reggel bement dolgozni, de délután már nem. Partnere Santiago La Iglesia is az US-nél dolgozik, ő azt állítja, hogy aznap pénteken dolgozni volt az irodába. Monza arról is beszél, hogy azon a péntek délután egy foci meccsen voltak, majd pedig Santi szüleinél aludtak.
Santi meg sem említi legelőször ezt a foci meccset, és azt mondja, hogy nem emlékszik, hol aludtak. Ha jól emlékszik, akkor Munzénél. Aztán az alibiük megváltozott később, és hirtelen ugyanazt mondták mindketten, hogy elmentek egy foci meccsre, majd elmentek enni Monzénél, majd Santi szüleinél aludtak. Az US másik 2 tagjáról fogok beszélni, Xavi J-ről és Jaume S-ről. Mikor a rendőrség megkéri, Xavi elmegy a rendőrségre, és elmondja, hogy ismerte Helenát, és tudta, hol lakik, de soha nem volt még a lakásában. Szerinte Helena hideg volt, és mindig rejtélyesen viselkedett. Állítása szerint azon a november 30-ai pénteki napon először egy munkaértekezleten volt, majd 20 óra 15 perckor elment az US irodájába, hogy összegyűjtse azoknak a névsorát, akik másnap Artezba mentek kirándulni. Itt találkozott Jaume S-tel. 22 óra 30-kor a 2 férfi egy bárba ment, majd 23 óra 45 perckor Xavi otthagyta Jaumét a bárba és hazament. Jaume viszont azt állítja, hogy azon a pénteken egész nap otthonról dolgozott, majd 20 órakor elment Barcelonába egyedül, és éjjel egyik maradt ott. Meg sem említi Xavit. Sokak azt állítják, hogy Xavi szerelmes volt Helenába. Egyes források szerint randizni is elhívta, de vissza lett utasítva. Úgy gondolják sokan, hogy ő is írhatta a fenyegető leveleket, ugyanis ő ott volt egy vacsorán, pár nappal a levelek érkezése előtt, ahol Helena orcsátát ivott, és megemlítette, mennyire szereti, és az elmélet szerint ezért küldhette neki az orcsátát, mert az vacsora vagy ebéd során megtudta, és akkor pár nappal később elküldte a levelet. Anna E. a következő gyanúsított, ő ugyancsak az US tagja. Őt látták Helenával veszekedni a júniusi Costa Brava kiránduláson. A veszekedés állítólag az US vezetéséről szólt, és olyan komolyá fajult az egész, hogy volt, hogy 15-ször felhívta egy nap Helenát, hogy megbeszéljék az egészet. Nem tudom, hogy a következő csak spekuláció-e mindenki részéről, de vannak források, melyek arról beszélnek, hogy Anna potenciálisan szerelmes volt Helenába, és a hívások ilyen megrögződött zaklatások voltak. Megjegyezném, nem akarok homofóbiát látni a hozzászólásokban, mert nem érdekel törlöm, hogy ez igaz-e vagy sem, nem tudjuk. Amúgy ő azért volt gyanúsított, mert kézírása hasonlít a fenyegető levélben található kézírásra, és ő az egyik ember, aki tudta, hogy Helena épp angolul tanult. Bár ezt sose értettem, mit jelent, mert ha tanulsz egy nyelvet, gondolom, akkor dicsekedsz az embereknek róla, szóval biztos vagyok benne, hogy nem Anna volt az egyetlen, aki tudott erről, de legtöbbször ezt hozzák fel, hogy ő tudta, hogy angolul tanult épp. A következő 2 személyről, akiről beszélek, hivatalosan soha nem lett meggyanúsítva, és állítólag szolid alibiük van, de meg szeretném őket jegyezni, mert én fontosnak tartom, hogy ezeket tudjátok az információkat, de igen, ismétlem, soha nem gyanúsították őket. Ez a 2 személy Helena 2 barátja, egyszerre volt párkapcsolatban állítólag 2 férfival, az egyik egy Ruben nevezetű házas férfi volt, a másik pedig egy fiatalabb fiú, ha jól értem, aki ebből a városból származott. A fenyegető levelek, több írásszakértő is átnézi a leveleket az évek során, mind más-más következtetésre jut. Először úgy gondolják, hogy Anna és Montserrat Carreta a levelek szerzője, és őrizetbe is veszik őket emiatt. Más elemzők később arra jutnak, hogy miután összehasonlították a 2 nő írását a levéllel, hogy nem állapítható meg biztossággal a szerző. A család mai napig próbál egy biztos elemzést kapni. 2002-re ugrunk, február 12, letartóztatják Montserrat Carretát, és átkutatják a lakását. Itt találnak egy doboz teli és egy doboz üres 1 mg-os noktamidet. Ez egy erős altató, ami benzodiazepint tartalmaz. Állítása szerint azért használta ezeket, mert hátfájás miatt nem tudott aludni. Üres gyufás dobozokat is találnak a házban. Nyilván nem lehet megmondani, hogy a tetőtéren talált gyufák ugyanebből a gyufás dobozból származnak-e. A dokumentumfilm szerint, amit a képernyőn lehet látni, ugyanolyan nagyságúak voltak, mint azok, amelyeket a tetőn találtak. Ez nem standard méretű gyufák, egy kicsit hosszabbak voltak. Miután ezt megtalálják a házában, letartóztatják gyilkosság vágyával. Meg kell említeni, hogy sokan furcsálják, hogy csak Montserratot tartóztatták le, és barátját Santit nem. Igen, az ő házában találták meg a gyógyszereket, de sokak szerint Santi nem hivatalosan, de ott élt már egy ide, akár az övé is lehetett volna. Míg börtönben van, több levelet írt családjának és Santinak is, amúgy Santi lesz az ügyvédje. A levelekben nem val be semmit, csak panaszkodik, hogy milyen rossz a börtönben, és hogy milyen rossz hatása van ez a mentális egészségére. Május 7-én Montserrat öngyilkosságot követel a barcelonai Vadrás börtönben. Egy levelet hagy maga után, amiben többek között ezt írja: ártatlan vagyok, nem én okoztam ellen a halálát, és ahhoz, hogy gyilkos legyél, a halál végrehajtójának kell lenned. Tiszta lelkiismerettel távozom. Fenn az időszakban amúgy Anna 8 is letartóztatják,
de nem tartják fogházban sokat, mivel bizonyíték nem volt ellene. Az öngyilkossági levélről annyit szeretnék mondani, hogy ez sokat mondó. Többet nem jegyeznék meg, mert nem akarom, hogy bepereljenek. Az, hogy ártatlan vagyok, mert nem én okoztam Helena halálát, és ahhoz, hogy gyilkos legyél, a halál végrehajtójának kell lenned, tudunk olvasni szerintem, véleményem szerint a sorok közül, tiszta lelkiismerettel távozott állítása szerint. 2004-ben Helena családja kiadja az Els Cristals de les Terres del Nord y Altes Contes című könyvet, mely Helena díjnyertes és más még soha nem publikált alkotásait tartalmazzák. A könyv katalánul van, illusztrálva van, és a legtöbb benne gyermekirodalom, de vannak idősebbeknek is szánt történetek is. Ha bárki beszél katalánul, szerintem ez egy érdekes könyv, hogy legyen a kollekciódban, gyönyörűen ír benne. Helena nagyon tehetséges volt, és látszik. Tényleg, ha lehetőségetekben van, rendeljétek, vegyétek meg a könyvet, és igen. 2005-ben további bizonyítékok hiány lezárják az esetet, majd 2020-ban 15 évig kellett a családnak várnia, újra nyitják az esetet. 2021-ben megtudjuk, hogy Helenának volt egy online zaklatója is, akit csak Rius Khan felhasználó néven ismert mindenki. A személy kilétét mai napig nem tudjuk, de egy chat applikáción keresztül vette fel a kapcsolatot legelőször, és volt, hogy Helenának adta ki magát, hogy a lány ismerőseit zaklassa. 2022-től 2024-ig a család mindent megtett és megtesz, hogy a bíróság komolyan vegye az ügyet, főleg Xantit próbálják bíróság elé vinni, azon is dolgoznak, hogy Helena ruháit és a fenyegető leveleket újra vizsgálják. A tudomány mindig fejlődik, és reménykednek benne, hogy konkrét eredményeket kapnak majd. Ha jól tudom, 2024 májusában jöttek vissza a legfrissebb DNS teszt eredményei, de ezek határozatlanok voltak. A bíró most arra utasította a szakértőket, hogy alkalmazzanak új FBI technikákat, hogy genetikai profilokat azonosítsanak. A Helena Zsubán Kulturális Egyesületet szerettei hozták létre, hogy megőrizzék lányuk emlékét, és életben tartsák azt a lelkesedést, amit az irodalom iránt érzett. Minden évben megszerveznek egy irodalmi verseny, mely keretén belül átadják a Helena Zsubán díjat. Képernyőre felteszem az előző nyerteseket, ismétlem, ha beszéltek katalánul, légy szíves, olvassátok el ezeket a dolgokat, nagyon érdekesek. És sajnos itt tartunk ma. Bennem nincs semmi kétség afelől, hogy Helen a gyilkosság áldozata lett. A gyilkosságának okát kicsit nehezebb meghatározni lehetett. Féltékenység, gyűlölet, egyesek szerint egy sátánista szexjáték közben hunyt el. Röhelyes azt feltételezni, hogy annak az ismerősnek, akinek az udvarán megtalálták a testét, semmi köze az egészhez. Véleményem szerint. Nem szoktam ennyire kifejezni a véleményem, de itt most nem tudom visszatartani, mert az elméleteket olvasni az interneten, miközben ilyen konkrét bizonyítékunk van egyes dolgokkal kapcsolatban. Azok szerint, akik úgy gondolják, hogy Montse Carretának és Santi La Iglesiának köze volt az egészhez, azok azt feltételezik, hogy elhívták Helenát a lakásukhoz, majd adtak neki inni kávét, vagy valamilyen fajta alkoholt, ezért volt is koffein a szervezetében, és ebbe tették az altatókat. Ő megitta, elaludt, és ekkor felvitték a tetőre, majd ledobták a testét. Szerintetek mennyire lehetséges ez, és mennyire lehetséges az, hogy a két személynek semmi köze nem volt az egészhez? Nyilván őszinte részvétem szeretném kifejezni Helena családjának és barátainak. Teljes szívemből remélem, hogy még idén válaszokat kapnak, és az, aki ezt tette a lányokkal, az megfelelő büntetést kap. Ez volt a mai videó, és köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönöm szépen a Surfsharknak is, hogy támogatta ezt a videót. Ne feledjétek, ha felhasználjátok a Karolina magyarul egybeírva promókódomat, akkor akár 4 ingyenes hónapot is kaphattok, vagy könnyebben kattintsatok rá a leírásban található linkre, és az automatikusan hozzáadja a kódot. Szerintem mindenképp megéri kipróbálni, megbízható VPN, szeretek velük dolgozni, szeretem a terméküket. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, mindig vigyázzatok magatokra, legyetek jók, és találkozunk később. Sziasztok!